ígérted akkor, hogy a tömjénnel folytatjuk. Nekem elfogyott, mert ez egy ilyen állandóan felhasznált olaj, viszont vettem a te készletedből, oda is adom. Mit kell tudjuk akkor a tömjénről? A tömjén, ugye erre azt szokta, ahogyan már az előbb idéztem, hogy az illóolajoknak a királya, tulajdonképpen a levendulának a párja, mert a levendula és a tömjénnel tulajdonképpen megoldunk rengeteg feladatot. Kóstolt, vagy tehát szagol csak meg, hogy egy nagyon sajátos, egy nagyon érdekes, harmonizáló illata van. Igazán különleges. Igen. És az igazság az, hogy a tömjén nem csak a különlegessége, tehát az előállításának a különlegességéből származik, mert egyébként a tömjén, tehát a boswellia, afrikai származású, Szomáliából, hegyes vidékekről, a fáknak a gyantájáról van szó, és a gyantájából csinálják ezeket a nagyon-nagyon értékes illóolajokat. És az igazság a tömjénnel az, hogy nagyon-nagyon sokoldalú. Tehát talán az van, hogy ha nem tudunk, hogy melyik illóolajat használjunk, akkor vegyük elő a frankincense-t, mármint a tömjént. Mert mindig hatása lesz. És miért? Mert gyulladáscsökkentő. Talán a legerősebb gyulladáscsökkentő a illóolaj, ami egyáltalán létezik, és a doTERRA-nak a tömjén olaja rendkívül kiegyensúlyozott és rendkívül jó. Mit tudunk tenni vele? Hogy tudjuk a gyakorlatban alkalmazni? Mi a teendő? Például a kültakarónknak a sérülése, tehát bőr, mélyebb bőrrétegek, valahol sérülés van. A tömjén, a levendula, ugye a felszíni sérüléseket, a tömjén a mélyebb sérüléseket kezel. Tehát régebben az utazóknak ugye, tehát használták ezeket a dolgokat. Akkor ha megnézzük a súlyos betegségeket, tehát most a tömjén az az illóolaj, amivel a súlyosabb betegségek felé tudunk haladni. Például a daganatos betegségek esetén kifejezetten elősegíti a kezelésnek a nagyon érvényesülését, akár a hivatalos orvostudományi kezelést is. Kombinálva esetleg grapefruit, a citrommal, levendulával, más esetleg jótékony illóolajokkal, akár belcsileg kapszula formában is lehet használni. Tömjént például fejfájás, magas vérnyomás, akár egy ilyen hosszú munkanap után, hogy érezzük, hogy a vér tolul a fejünkbe, akkor hátul tulajdonképpen a tarkóra kenve, tehát itt van hátul ez a kis bemélyedés, ebben szépen kenjük be ezt akár most is kipróbálhatom? Igen, használd egy-két csepet nyugodtan, és akkor ezt kend be. Ez kifejezetten egy idő után az ember úgy érzi, mintha kiszívnák ezt a túlulást, ezt a lüktetést a fejből. Ha más illóolajokat használunk, más illóolajokkal együtt használunk, mindig elől a tömjént használjuk. Tehát mindig az alsó réteg mindig a tömjénnel megnyitja a bőrt, befogadóvá teszi, hogy a többi olaj jobban tudjon érvényesülni. Ez így ilyen értelemben például, ha visszatérünk még egy pillanat, még ugye a bőrnél vagyunk, a külső használatánál lehet például sebkezelés, utókezelés, tehát hegesedések ellen. Kifejezetten jól segít abban, hogy a hegesedések megszűnnek. Ugye említetted azt, hogy ha nem tudjuk, hogy mihez nyúljunk, akkor nyúljunk a tömjénhez. Igen. Ez mi ennek az alapvető ok, hogy ez mindig beválik, vagy mindig működik? Hogy mondjam, tehát alapvetően minden ember tapasztalja azt, hogy itt-ott amúgy krónikus gyulladások vannak. És a gyulladás csökkentő olaj, a tömjén az, ezért mindenféleképpen hatással van. Majdnem minden betegségben van egy lokális gyulladás, mint része. De ha például tehát olyan banális dolgokat, mint például a szemölcsök, mint a rozmaringgal keverve a tömjén, és szépen eltűnögetnek a szemölcsök. Szóval ilyen dolgok. Alzheimer esetén. Tehát Alzheimer, az ember azt mondja, mi Alzheimer. Igen, de az agy nincsen jó állapotban ilyenkor.
és akkor a tömjénnek a gyulladás csökkentő hatásával bizony az Alzheimer pácienseknek az életminőségét javíthatjuk. Traumatikus események esetén is nagyon-nagyon sokat segít. Mondhatnánk azt is, hogy a depresszió is, tehát egyesek feltételezik azt, hogy a depresszió például az agynak egy enyhe krónikus gyulladás. Tehát így ilyen értelemben a depresszió esetén is nagyon jó hatás. Ezeknél a gyulladásoknál, Wolfgang, amikor az van, hogy több minden gyulladásban szerezhetünk, akkor hogyan? Tehát belsőleg cseppentek, ugyanúgy a vízbe iszom, vagy... Most eddig ugye beszéltünk arról, hogy kenjük, a fej, meg depresszió, meg halántékra, meg ilyeneket, de a tömjént egyébként belsőleg is lehet használni, akár egy-két csepp egy pohár vízbe, de én inkább azt javaslom, hogy ha tömjént nagyobb mennyiségben használjuk, akkor használjunk egy üres kapszulát, tehát vannak ezek a veggie caps, és akkor abban lehet az állapotnak megfelelően akár 5 cseppet, 10 cseppet is használni súlyos betegségeknél, például daganatos betegségeknél, 2-10 csepp tömjén, plusz egy pár csepp levendula, grapefruit, és akkor ezt kifejezhetem. És ezt milyen rendszerességgel tegyük, ez lenne igazából a tehát én úgy gondolom, hogy a súlyos betegségekről van szó, ez folyamatosan, tehát ott nagyon nagy dózisban. A 2-10 csepp azért az 2 üveg tömjén egy hónapban, tehát hogy ez nagyon-nagyon masszív, de ez nagyon-nagyon jótékony hatással van. Tehát a daganatos betegeknek a közérzetük mindenféleképpen javul. Tehát akkor azt mondod összefoglalva, hogy ha nem tudom speciálisan, hogy a házi patika készletemből éppen a probléma esetén mihez nyúljak, bátran nyúljak a töméhez. Igen. Akár cseppentsenek vízbe, vagy ha van itt ez a kapszula, akkor abba bele és nyugodtan nyeljem le. Igen, de meg egy pohár vízbe. Ne felejtsük el, a tömén az a nagyon súlyos betegségeknek a nagy kezelője. Tehát azért kell a töményt elsőként a bőrre felhelyezni, tehát amikor rétegelünk, mert ez megnyitja a bőrt a következő illóolajok befogadására. És akkor tehetjük rá a többi olajokat. Tehát a tömén ilyen értelemben is egy nagyon fontos hatóanyag felkészítője. Szuper jó, hát most a töméről is sokat tudunk. Nem véletlenül egy házi kedvenc. Mi lesz a következő, amivel foglalkozunk? A következő szerintem a teafaolaj. Na hát akkor kíváncsian várom és folytatjuk rögtön.